Üdv mindenkinek, sziasztok! Visszatértünk aztánmentesen. Egy nagyon kis kedves Nissan Micrával. Azért mentes, mert cukros. Egy nagyon kedves kis Nissan Micrával, ami... Annyira jó, hogy villog az arcod, azt hiszem. Ami már ránézésre sem széria, de majd János el fogja mondani. Hát mert túl sok volt, nem tudom beszélni. Majd János el fogja mondani alkalomattán, mit kell róla tudni, a másik pedig egy jó kis új M2-es, amiről meg majd természetesen Csabi fog beszámolni. A Coca-Cola még nem támogatunk, mint grup, de nézek, nyugodtan, már is kezdünk. Hedo, az út, ami összeköt. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. János, most jött el az idő, hogy tarthatod tovább ezt, mert melegen van. Innen is üzenjük a Coca-Colának, hogy várjuk a hívást. Ránézésre is nagyon kis agresszíven néz ki a Micra, és amikor hoztad most a hátsó dobfékre gondoltál? Nem, az ültetésre, a kis felnyére, meg amikor beállt vele, akkor ilyen kis kedves, karcos hangja volt. Tehát majdnem biztos vagy benne, hogy nem széria a motorja Be kell vallanom, ezt én választottam. Egy gyönge pillanatomban Adrival leültünk, hogy a felajánlásokat nézzük meg, és az a Micra ez így. Ugye, milyen oknál fogva jött ez az ötlet, kedves János? Mesélj, hát ugye a tulajtól is kérdezhetné, de ugye egy ilyet mire építesz? Slalomra, vagy valami ilyesmire. Ugye az játszós autónak az összes régi kicsi japán autó szerintem marha jó alap, mert marha könnyűek, és viszonylag ugye a műszakilag meg kb. Elpusztíthatatlanok. És ez is abból indult ki, ugye ez a big blokkos az 1.4. 1.4-es kompresszor, és ugye emiatt és emiatt ugye megugrottuk a 130 lóerőt is. Azért az meg 840 kg, ugye ezek a fontosabb adatok. Ugye az, hogy hátuldobfék van, a Astra kupában is hátuldobfék van, és a mai napig mennek a rallycrossba. Természet DC Racing futómű van benne, tehát, és még ugye most épülés közben... természetesen, mintha... Nem, hát keményebb, akkor így mondom, tehát jóval keményebb futómű van, és ugye most még épülés alatt van, még megy bele egy kagylóülés, mert láthatóan ez nem a oldalgyorsulásra barát ülés van most benne. Meg ugye merevítőszett, ami nagyon biztos, hogy mondta a srác, hogy a komplet merevítőszett, ami alul is van, meg torony merevítő, meg minden, az 300 font hozzá, tehát hogy, tehát, hogy ezekhez minden ilyen összeg, meg igazából tényleg nem tud vele bajlani kb. Úgyhogy kis cuki felkeményített, kíváncsi leszek, hogy mit tud. Egyébként egy ilyen súlyú 130 lovas kocsi még érdekesebb is mehet, nem? Igen. Meg ugye nem szemisztrik van rajta, de a Toyónak ez a sportgumia, úgymond ez a TR1. Onnan a nejemnek is ilyen volt a Corolláján. Mert igény volt rá, hogy dolgozni menjen vele. Hát nem, de én szerettem, hogy egyébként élvezte is, akkor még be is állítottuk úgy, ahogy én gondoltam, hogy forduljon, hogy Clark Ádám tér, upszi! És a kedvencem az a... Még viszonylag az elején elmentünk haza, anyósom beült mellé, kipróbálja milyen a Szilvi új autója, és egy körforgalomban elkezdett orral csúszni a kocsi, és akkor felengedte a gázt, elkezdett hátuljával csúszni, majd ahol ki kellett menni, visszalépett a gázba, és kimentünk. Most ezt képzeljétek úgy, hogy anyósom szirénázott úgy, hogy szerintem a környék hall, és utána hátrafordult, én hátul ültem, hátrafordult, mondd meg neki. És mondom, mindent jól csinál. Ez a Szilvi, még a racsni is kellett volna rá. Igen. Na játszátok le. Úgyhogy ki kezd a Micrával? Elengedheted addig a... Persze. De tudsz föl ne boríts. Tényleg mindjárt magára borítja. Játszátok le a játékot. Na. A mai nap folyamán egyszer se játszott, mint normálisan. Bebuktak. Mindegy, menjél te, mert menj, addig sincs útba. Ja. De akkor valaki fogja. Nem kell, kibírom, mert úgyis jön a felhő. Ja. Igen, addig a felhőt oda tereljük. Iszom egy kis aszpartánmenteset. Egyébként tényleg cuki. Igen, mokány. Azt látom melegítésben, hogy amennyivel odaér a kanyarhoz, az azért el is lehet fordulni. Jó, hát meglátjuk majd, ha nyomja a gázt, akkor hogy megy. Ja.
Hát az például rontott valamelyik erős autódnak A Subaru, amikor ugrált. Amikor ugrált, annál jó. Ez lehet, hogy kanyarokban nem lesz lassabb nálam. Nem, bizony. Hát igen, tényleg csak hiába csak 130 ló, de még nincsen súlya. Nagyon viccesen jött át a sikánon is. Kilencvenkilenc. Te is fáradsz. Tudsz úgy beszélni, hogy elalszol közben? Úgy talán még nem. De sokat segít a napszemeg, mert nem látjátok, hogy alszom mögött. Ha egyszer csak majd nem szólalok meg, az már azért van. Azt hittem azért, mert lenyűgöződtél. Neked tetszik? Nagyon cuki. Jó, hát persze, ez slalomra, ahol a rövid tengelytáv, meg ez a nulla dőlés, minden, ez biztos nagyon jó. Ugye minikkel, meg MR2-vel, meg ilyenekkel küzdenek. Időmérés első kör 52,766. Összidő 1 perc 39,150. Az nem rossz. Kezdem először Nissanon belüllel. A legújabb Leafnél 1/10-del lassabb. Igazándiból az összes többi az már olyan Nissan mögött, amik vagy Navarra, vagy X-Trail, tehát ami nem mérvadó. Nagy listában viszont azt kell mondanom, hogy az Abarth 500 Pistánál 1/10-del lassabb, a Competizione-nél 1,5-lel gyorsabb, Puma 1 liter turbo, Yaris TS. Figyelj! 52,766, amit egyáltalán nem tudok behatárolni, hogy jó vagy nem jó, de mondom, Abarth 500 Pistánál 1/10-del lassabb, a Competizione-nél 1,5-lel 10-del gyorsabb, de megveri ilyen Yaris TS-t is, 1 literes turbós Pumát, így a kicsi autókat nézve, Colt CZT, CRX Del Sol 1.6 VTI. Azért az akkor elég jó. Igen, az nem Ja, rossz. persze, igen. Hát azért itt se egy erő demonstráció, tehát szerintem ez igazából slalomra lesz jó, mert ott... Cserébe ott viszont a kanyarokban nem volt akadálya, hát úgy ment át mindenen. Ja, igen, bár ugye amennyire kemény, ahhoz képest szerintem ez már kicsit apadás, tehát egy semi-slicket elbírna simán, Aha. mert már simán. Meg ugye a másik, ami szerintem a legnagyobb baj, főleg így nem is hozzászokta az ember, hogy a ülés azért van ott, hogy legyen, amint csúszkás. Tehát, hogy Hát ez vagy így kanyarodtam, vagy felkenődve az ajt. Tehát, hogy semmit nem tart, és ráadásul csúszkáltam is benne, valahogy nem sikerült jól beállítani se. Úgyhogy az első az lenne, hogy egy jól tartó ülés legyen benne, ugye majd a következő lépcsőn bele fog kerülni. így azt csak mondta még Tula jelenleg is, igen. most még csak egy ilyen küszködés. Hát menjél csába. Itt a második kör elején, ha átmész gyorsan, utána, mint a kupás Porsche, egy elkezd pattogni, így hamarabb fékez. Jó. Jó. Két körön kérlek szépen a Smart Roadster Brabus Coupé mögött van. Két körön 2/10-del, de ott is pont a Yaris TS-t veri meg, ha már méretbe meg lóerőbe gondolkozunk. 4/10-del gyorsabb nála. A CRX Del Sol 1.6 VT-nél pedig már 1 másodperccel gyorsabb két körön. És hát például jobb egy G63 AMG-nél két körön 3 másodperccel. Jó, hát de az... Tudom, csak más. viccelek. Szeretem fölemlegetni. Tényleg az van, hogy már annyira kemény, itt már még komolyabb gumi kellene, meg ugye jó. És így azért a súlylóerő arány, vagy nem veti szét, vagy... Nem. És így pont, hogy kellemes, hogy az se hiányzik, hogy nincs benne sper. Tehát, hogy egy ilyen
Mondom, jó, nagyon jó pofán megy, meg közben zúg a kompresszor. Ezt kívül is halljuk, hogy Ugye nem egy ilyen durván tuningolt motor, mint amik beültünk már, hogy egy helyen megy és alatta felette semmilyen, de tök szépen felépül. A szériában az 1.4-es blokk, jól emlékszem, 82 lóerő volt talán. Most abból csináltak egy igazából nyomatékosabb. Nem az volt a furcsa, itt majd a másik kör elején, ha átmész, ugye a gyorsikán, utána elkezdett pattogni, és emiatt nem tudtam befordulni rendesen. Itt is látszik, hogy bármire, ha felmész, 98, neked 99 a szlalomra ez egy nagyon jó autó lesz szerintem. Egyébként szuper cukin néz ki. Igen, egy még szűkebb pályán még jobban elmenne. Meg hát ott jön ki az a fajta ereje, hogy kicsi. Kicsi és baromi mozgékony. Na, én ott elváltottam, hogy tovább fordult. Mennyi volt? 52,7 az enyém? Időmérés első kör, 53,024. Na, kikapott. 1 perc, 39,9. És mind a két körön 3/10-del. Mert a második körön is 3/10. Azt én elrontottam a második kör elejét, de lehet, hogy meg túl óvatos lett emiatt. Késborul elmegy máshol, nézd meg, igen. De jól áll neki. Jól, aha. Jól áll. Kis Renault 5-ösöm lett volna. Ugye? ilyen A régi erős. szép idők. Úgy állj meg, hogy ki is tud nyitni az ajtót. Nem tudom. Nem tudom, de így majd mindjárt. Látod, hogy ki lehet? János, de rossz vagy. Ez az. Ez az. Nagyon jó. Oj, de szuper. Várjál, csak az arcot felét takarja. Nem baj, az nem zavar. A főleg nyakam. így meg semmi. A nyakamon ne legyen. Mindkét körön 3/10 kaptál, Csabi. Azt a mindenit. 53-0, és aztán utána a második körön is Elovatoskodtad. elovatoskodtad. Úgyhogy maradtunk az 52-7-66-nál, de tiéd is szép kör volt. Mi az élmény? Mert mindent teszi a dolgát nagyon szépen csendesen. Igen, körülbelül ennyi. Tehát hogy nagyon nagy élmények hatottak rám, így tényleg kicsit a féktávokat elovatoskodtam, hogy ne ugráljon nagyon, de egyébként nagyon szépen megy. Semmi agresszió nincsen. Meglepően gyors kanyarba, ez tényleg. Még ezzel a kellemes volt. Jani azt mondta, hogy nagyon jó lesz slalomra. Kíváncsi vagyok az ő kategóriájába, igen. Hát mondom, Nagyon jobban kis, rövid tapadó tengelytávú. gumival, ezzel a rövid tengelytávja, ha elkezdett mozgani. Sikánok között teniszlabdákat ide-oda. Nem, de ott ugye egy ilyen viszonylag fix távolságra lévő bolyák között Igen. azért az ennyire kis mozgékony autó, az tök jó. Picike szünet, és akkor érkezünk a világos kékkel, aztán meglátjuk, hogy az mit tud. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. A családi kötelék különleges értéket képvisel, melyet semmi sem múlhat felül. Különösen az ünnepi reggelik során, amikor együtt élvezzük az elfogyasztott ételeket. A műsor támogatója a Székely Csemege. Prémium húsáru Székelyföldről. Itt vagyunk, Bugyikék M2, Csabi. Zandvoort Blue. Zandvoort. A Zandvoort? narancssárga világba, blue. Tehát beszívott hollandul. Ez kék. De tényleg, most, hogy pont lement már, hogy Zandvoortban mi az Isten kék a tengeren kívül? Ezt mondom, igen, hát hogy Hogy jött, hogy... nem, tehát Zandvoort Ja, jó, narancssárga. én még nem szívtam Jó. annyit, hogy nekem ez... Na de mondjuk technikailag mit kell tudni? Volt már teszt, mire ezt látjuk, már szinte biztos, hogy lement a műsorban, valamikor ősszel, ugye? Igen. Na, ide-oda klikkeltek, akkor biztos van egy M2-es teszt János és köztem, de hallgassuk meg Csabát, hogy mi a tudnivaló. Ugye ez az aktuális új M2, ami a nagyon sikeres elődjének a követője, ugye ugyanúgy az aktuális M3, M4 technikára épül, ugyanaz a motor, ugyanazok a tengelyek, ugyanaz a nyomtáv, csak a tengelytáv egy kicsit rövidebb.
Úgyhogy a recept az alapvetően hasonló. Ugye 8 fokozatú automataváltó van ebbe alapfelszereltségként, és ebben is hátsó kerékhajtás, ugye a 3 literes M3 M4 motor, itt ebben az autóban 460 lóerőt teljesít, ugye ez picit alatta van az M3 M4-be, amit tud, mert ott az automataváltóval ugye az már a Competition 510-et tud, itt 460. Súlyba egyébként majdnem ugyanott van, azt hiszem 5 kilóval könnyebb, mint egy M3-as, tehát hogy szinte ugyanaz. Arról volt szó, és a Janitól is ezt kérdeztem, emlékszem a garázsos tesztben, hogy nem arról volt szó, hogy nincs M2, meg nem is lesz, azt lett. Ó. Hát nyilván valamilyen folytatása van, ő a folytatás, csak hogy ő is azért úgy Növekszik. nagy vagy. János, te jártál azért ezzel az autóval eleget utcán. Igen. Úgy vettem észre a tesztből, hogy Nem vagyok meleg, csak így elmondanám, akik láttak. hogy elájúva nem voltál. És ez főleg a súlyának köszönhető, amire ugye Csabi is utalt, hogy majdnem annyian súlya, mint egy M3-ban. Figyelj, az mentségemre szolgálja, hogy előtte nem sokkal Csabival hoztunk el egy M3-ast, amit ő járatott, és az annyival szebb volt, meg jobb volt, meg ugye tudtam is, hogy mindenbe közelebb áll hozzám, mint ez, főleg a színe miatt is, hogy nekem nem értettem, hogy erre mi szükség van. Tehát, hogy főleg így, hogy majdnem minden benne M4, alig könnyebb, mint az M4. Persze olcsóbb, jóval, mint egy M4, de hogy nem, és nekem ez a formaterv nagyon nem jön be. És tök Ez nagyon megosztó, nagyon van, aki iszonyatosan kedveli, van, aki meg soha annyi szomszédról nem jött oda, hogy milyen gyönyörű ez az autó. Miközben én meg, ebben mi szép van. Tehát, hogy azért mondom, hogy ez nagyon megosztó. Iszonyat megosztó. Igazából még egyet tudok azóta, mert azzal is jártam azóta, hogy a BMW XM, ami ugye hát a Yeti, a BMW Yeti-je, az még egy még megosztóbb. Mert ott minden... Megoszt kerületeket is összegben. Hát nem, csak ott meg tényleg mindennel találkoztam. Ha nem mész gyorsan, akkor is szidják az anyádat, meg mutogatnak, hogy úristen milyen király, és úristen, és világít a hűtőrács. Ebben szerencsére még a hűtőrács szép. Tehát, hogy a minden mással én nem vagyok kibékülve, de hát ez ízlések és pofonok. Ettől függetlenül jogosan az M2 örökösen, meg marha jó, azért nagyon komoly technika van benne. Tehát, hogy Az M4 alapvetően eléggé jót ment. Mire számíthatunk szerinted ettől a kocsitól, Csabi, így előreláthatólag? Hát ugye mondjuk itt, ami volt M4, az ugye semi-slick gumival Igen. volt, meg pályacsomag, meg minden, tehát az nagyon erre volt optimalizálva. Igen. Szerintem ez azért azt nem fogja tudni, egyrészt teljesítménybe is elmarad egy kicsit tőle, ugye súlyban ugyanott vagyunk. Igen. A gumiai azok tény, hogy teljesen jó állapotúak, meg azzal nincsen baj. de mégse semi-slick. De mégse semi-slick, tehát azért csodák nincsenek. Úgyhogy kicsit rövidebb a tengelytáv, elvileg jobban fordul, de én azt gondolom, hogy azért annál lassabb lesz mindenféleképpen, mint Az az előző M4 M4-nek volt. kéne szerintem. Ugye ez az idő, amiről most beszélgettünk, ez egy 45 hét, tehát akkor ezt elengedtük. Van M2 Competitionünk nyilván az előző verzióból 46 368-al, Én azt is elengedném. és aztán van M4 Competition Tuning 46 700-zal, és utána van még egy korábbi M2 Competitionünk, az 47 292. Ja, valahova ide, ilyen 46-os időre gondolnék, Jó. ha minden jól összeáll. És Azért nehezebb lett, mint az előtt, ne Igen. felejtsük el. Tehát Igen. méret Jó, gyarapodással nehezebb Ez is van. lett. Igen, és a többlet teljesítmény nem biztos, hogy előnyit. Igen. Tehát, hogy a előthöz képest. És az se volt gyenge. Igen. János, kimelegít? Melegítek én. Jó utat! Úgyis én már mentem ezzel. Így versenypályán nem néz ki rosszul a szín. Nem, azért mondom, hogy szerintem ez egy nagyon érdekes szín. Nem azt mondom, hogy feltétlenül ragaszkodnék hozzá, de van, aki elájul tőle. Bátor. Bátor. És egyébként azt meg díjazni kell. Meg egyébként alapvetően azért, aki M-est vesz, az nem biztos ilyen visszafogott emberke vagy. Ez olyas, mint az MS színek közül a világos kék. Igen. Ugye nem véletlen másik bemutató szín az meg a Toronto piros, ugye, ami ilyen halványabb piros. De van belőle hagyományosabb színű is, ha valaki más szeretne. Hát de ugye az M4-nél is ott volt az a rikító sárga, hát az is Jó, hát az gyönyörű. baromi feltűnő, de iszonyat nagyon jó. Igen.
Nézd, azért ez egy fiatalos autó, tehát itt nem lehet unalmas színekkel operálni, hát ugye mi legyen harsány, hanem ez. Mondjuk ez igaz, igen. Pedig látom magam előtt 6 féle ezüstbe. Meg még egy dolog, amiben belefuthatunk, ugye, hogy itt a Competition-nel próbáltuk összehasonlítani, Igen, de ez nem Competition. Ez nem Competition, igen. Ez úgymond az alap. Igen. Tény, hogy most nincsen Competition, de nem kizárt, hogy nem lesz valaha. Azt hittem lefulladt. Felrúgta, azt elcsöndesedett. Szóval, hogy ez nem Competition. Igen. Oszta, még másodikba is. Táncolj, Bukarest parádé! Úgy mondanám, ez neked lesz meleg ez a kocsi. Legalábbis gumiszinten biztosan. Jó van, na. Túl sokat vicceltünk ilyen dolgokkal. Ez az egyenesbe elhagyja a dolgot. Gyors. Jó, hát azért menni megy. Azért 460. 460 volt. Hát azért nem kell lesajnálni. Nem. De azt el kell, hogy mondjam, hogy ha átülsz közvetlen ebből mondjuk egy M3, M4-be, akkor érzed, hogy az erősebb. Tényleg? Aha, érzed. 125-ben. Megint azt hiszem, mert az a mai forgatásból csak a Fabia volt gyorsabb. Ja. Igen, az helyes. Szóval, hogy érzed, hogy az M3, M4 erősebb. Megérzed azt az 50 lovat? Meg. Picit a pályán, tehát hogyha tényleg úgy forszírozva mész vele, akkor ott megérzed, hogy jobban húzik kicsivel. Meg ugye nyomatékban is ez jobban le van szabályozva. Csak 550 Newton, az meg 650. Azért az nem mindegy, igen. De az Jani gondol a gázra és keresztbe áll. Igen, ezért mondom, hogy szerintem neked még bőven nem árt, ha a gumihőmérsékletet megpróbálod rádolgozni. 46,792. Összidő 1 perc 27,822. Az nem rossz. Hát figyelj, gyakorlatilag az M4 Competition csak nincs mellé írva van előtte, meg egy Competition tuning, meg a M2 Competition, de szerintem ez a 46-368-as, ez a Endre-féle tuning volt, én azt nem arra gondolok. Igen, semi-slickes. Igen. És nézd meg, attól is csak 4/10. Akkor azért az elég jó. Igen. Na. 46. Jobb, mint gondoltuk. Igen. Arra jutottam, hogy mostanában a BMW a teljesítményt, a nettó teljesítményt adja meg. De hogy ez biztos, hogy nem 460 lovas vagy, akkor semmi más sem. Úgy megy, mint a barom. Igen. De mocorgott még alattad. Igen, a második körbe is még Igen, mert így, hogy ennyire erős és csak hátsó kerék, az ilyen bűvészmutatvány kigyorsítani. Ez ugye egy csomó helyen 2-esben lenne logikus, 3-asban gyorsítottam ki, és még így és úgy is elúszik. Tehát, hogy így... Menjél, Csabi, próbálkozzál. Szerintem lassan majd összeáll, de... 46,7, ami összességében... Meg a rajtom az borzasztó lett. Hát az forgott, és még 2-esben meg is csúszott. Igen. 46,7, ami a BMW-k között, Jancsikám, úgy van, hogy az M2 Competition, ami komoly volt, meg semi-slickes volt a korábbi... Egy kört gurulhatok még vele? Persze. Annál 4/10-del lassabb, de azon kívül 2 darab M4 van előtte, ugye a Seria Competition meg a Competition Tuning, és az a 46,7, ez egyébként a 12. BMW-s idő, viszont megver így is korábbi M2-ből 2 félét, és a nagy listában pedig ilyen Nissan GT-R, meg Audi TT RS, meg Toyota GT86 kompresszor, 488 GTB Ferrari ilyenek környékére esett be. A mostani forgatásból egyébként a Oliver féle Yaris az 1/10-del gyorsabb nála. A semi-slickkel. Semi-slickkel, összkerékkel. Igen. Mondom, ez igazából ha ezen is semi-slick lenne már, mert ugye annyira a határeset, hogy el tud fordulni vele.
Nagyon erős. Tehát ide is azért már furcsa, mert ugye az új M3 M4-be majdnem hasonló teljesítményhez veheted a összkereket, ebben meg nincs. Kéne hozzá. Pedig kéne, mert iszonyatosan erős. Hát de nézd meg, Nigel agyonhúzott Subaruja is 2 tizeddel tud jobbat. Hát mindjárt ez azért fog nőni, mert mondom, nekem csak a rajtban mennem a lesz. Hát aztán igen, a sok volt ott nagyon. Forgott is a kerék, meg utána meg is csúszott még. Első kanyar, kb. Álltam. Az borzodály, mert nem tudom, hogy lehet vele jobban elrajtolni. Lehet csak így burítani kell az elején is. Megkérdezem a receptet, hogy ezt hogy csinálja így. Más is lett a gyorsulás, jó van? Igen. BMW örülni fog, hogy ez megint jó idő lett. Ugye az M3 Touringnál volt ugyanaz a véleményünk mind a kettőn Csabival, hogy tök jó, hogy 510 dolláros, tehát na. Hát meg annak az eredménye, az felháborítóan hát, lett. De az nagyon ment, tehát hogy ehhez képest is. De ez is mondom, jóval jobban megy. Hát ő is magasabb fokozatban megy direkt, és ilyen 124, te 125-tel tudtál átmenni, ugye azt beszéltük Csabival is, hogy a Fabián kívül az a mai legerősebb átmenni. Én ott bátor vagyok, vagy hülye, még nem tűnt el. De hát ott hogy meglódol? Igen. Hogy elkezd fel. Meg azt mondtam, hogy így a távolságban egyébként jobban áll neki a szín, mint közelről. Igen. Na kíváncsi vagyok. Az első kör biztos, hogy jobb, mert Hát a rajt miatt alapvetően, igen. volt, hogy úristen. Olyan gyors volt, hogy nincs meg az idő. Keresik. Menni kell még. 45,856. 9. 1 perc 26,854. 9 tized, és így az 5. legjobb BMW, konkrétan csak az M4 van előtte, és az is csak picivel több mint 1 tizeddel, tehát nem egész 1,5 tized. Az nagyon-nagyon sokat jött. És R8 VT Spider második idő, az Audi Quattro Rally megveri az első Fabia R5-öt. Nagyon sokat gyorsultál, 9 tized, 45-856. Hogy rajtoltál el így, hogy... Semmi lábbal. Igen? Nem volt semmi rajtprogram, csak igen. Nem úgy, csak próbáltam, hogy mondtad, hogy neked nagyon sok volt, én próbáltam nagyon finoman gázt adni. adni. Úgy elindultál, hogy semmi nyik, meg minden, én igen. Meg úgy füstöt alattam. Azért emiatt próbáltam nagyon finoman gázt adni, csak semmi. Úgy elmentél, mint a... Először próbáltam, hogy rajtprogram, de nem. Hát valószínűleg mostanra melegebb lett. De 460 lovas mi? Annyi. Emlékeztek a nagyon széles Volkswagenre? A Golfra? Igen. Annál 1 tized, nem egész 1 tizeddel lassabb, de megveri az Audi Quattro Rallyt, megveri az első Fabia R5 időtöket. 992 GT-s, és kérlek szépen BMW-n belül pedig az 5., csak az M4 van előtte, és az is picivel több, mint 1 tizeddel. Touring is előtte van azért. M3 Touring. Hát, ja igen, nyilván, és az pedig 4 tized. Tehát ez így jó, a végére... Én azt mondtam, hogy annak ellenére tartom, hogy az M3, M4 az ennél erősebb. Persze. Tehát ott érezhetem, pláne a Touring, ahogy az ment, az őrült volt. Ez is jóval erősebb, mint amit mondanak. Azért még egy szettet megnézek, a hátsó kerékhajtást. 992 GTS van mögötte. Aha. És az AMG GT Coupé mögötte van majdnem több mint 2 tizeddel. Ja, ez reális, az gyárilag 470 volt, csak azt mondta tulajdonképpen, 600. Valami van rajta. 600. Ugye elharapta. De ott van a Lotus Exige is mögötte. Hát de ez is ilyen, hány lovas?
460. Nem mondjunk többet, mert a Mit mondjunk az embereknek? M3-asban 485-ös legyen 460. Ott van a Cayman GT4, a 718-as, azon is semi-slick volt, nézd meg, másfél tizeddel gyorsabb csak nála. Úgyhogy ez így összességében hátsó kerékkel nagyon jó idő. Jó, tegyük hozzá, hogy ma azért, hogy mondjam, minden autónak... Minden autó, gyakorlatilag a Fabia RS volt, tehát tényleg a Rally 2 volt, amivel nem sikerült marha jót menni. Alapvetően mindenkinek jót tett, hogy a talaj jó volt, a hőmérséklet meg nem túl meleg. Tök jó, Igen. és a hőmérséklet meg alacsony, hogy ezt ti nem látjátok, de Igen. most kisütött a nap, és most már jó, de amúgy meg 21-2 fok Igen. van. A legjobb a turbós motoroknak. Minden Ez esetre kellett csak. Azért nem torpant egyébként. az, hogy körbe kellett érni, az mindegy. Igen, Jó volt a levegő, azt ollé. Felgumiztuk egész nap, valamit találjunk ki, mert ez túl jó lett. Igen. Nem, de figyelj, egyébként én sem a legélesebben használtam most így a váltót se, hogy Igen. inkább alacsonyabban, mert különben csak keresztbe csúszol vele. Nagyon durva. Driftelni nagyon hamar lehet vele. Menő kis adás volt, köszönöm urak, nektek is, hogy itt voltatok, jövő héten is folytatjuk a lap timingot, addig YouTube, Insta, Facebook, TikTok, kövessetek, sziasztok! Üdv mindenkinek, visszatért a Lap Timing extra változata innen a Balaton Park circuitről. Ma nem annyira hangos, de baromi gyors autó lesz a műsorban egy Taycan személyében, ami egyébként itt a safety car, takarítóautó és Csabi járóautóját is jelenti. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.